Maga a kapcsolatok harmóniája az még egyel fontosabb, mint az, hogy összeérünk, hogy valami olyan új struktúrát és új minőségben kezdjünk el összeérni mi ebben az egyesületben, amely leveti a régi mintákat és egy új élő szervezetet hoz létre. Ez a születés időszaka, és szerintem megszületett az embrió arra, hogy létrejön egy egyesület. 100-an itt voltak. Ha csak a fele megmarad aktív, energikus, cselekedni, tenni akaró emberként, akkor már nagyon-nagyon komoly dolog született. Magyarországon nagyon erősen van jelen a családállítás, nagyon kiváló szakemberek művelik. Legyen egy közös gondolkodás arról, hogy a családállítás alapértékei mellett hogyan tudjuk azt a szakmai munkát odaadni a klienseinknek, a hozzánk fordulóknak, amivel ők a legmesszebbre jutnak. Nagyon izgalmas az a segítési szándék, ami megfogalmazódik a magyar családállítókban. Körülbelül 3 és 5 ezer közötti családállító van ebben az országban, ezért nagyon fontos, hogy egymást segítve előre haladjunk, és ne bántsuk egymást. Nekem nagyon fontos volt a végén ezek az állítással kijött közös értékek, amiből az élő szervezet lett a legfontosabb ennek a közösségnek. Biztonságos, nyugodt, stabil érzést képzelek magam elé, van egy magabiztos hátterünk szakmailag, a társadalomban beágyazottan, és a klienseik számára mi is egy biztos háttér vagyunk.